Nemzetemet dúlta már tatár, harácsolta török, uralkodott fölötte osztrák, lopta olá, rabolta cseh. Minden szomszédja irigyelte mégis, mert keserű sorsa istenfélő nemzetté kovácsolta. Becsület, tisztesség, emberszeretet példaképe volt egy céda Európa közepén. Mivé lett most? Koldussá vált felszabadult honában, züllött idegen eszmék napszámosa. Megtagadva dicső őseit, idegen rongyokba öltözve árulja magát minden utcasarkon, dollárért, frankért, márkáért, amit idegen gazdái odalöknek neki. Hát magyar földön már nem maradt magyar, ki ráncba szedné ezt az ősi portán topzódó sok száz idegent. Ébredj, magyar! Termőfölded másoknak terem. Gonosz irányba sodor ez a megveszekedett új történelem. Volt egyszer egy ember, aki az ő háza udvarán oszlopot épített az őstenének. De az oszlopot nem márványból faragta, nem kőből építette, hanem ezer meg ezer apró csillámló homokszemcséből. És a homokszemcséket köddel kötötte össze. És az emberek, akik arra járva látták, nevettek rajta, és azt mondták, bolond. De az oszlop csak épült, egyre épült, mert az ember hittel a szívében építette az ő istenének. És amikor az oszlop készen állott, az emberek még mindig nevettek, és azt mondták, majd a legelső szél összedönti. És jött az első szél, és nem döntötte össze. És jött a második szél, és az sem döntötte össze. És akárhány szél jött, egyik sem döntötte össze, hanem mindegyik szépen kikerülte az oszlopot, amely hittel épült. És az emberek, akik ezt látták, csodálkozva összesúgtak, és azt mondták, varázsló. És egy napon berohantak az udvarára, és ledöntötték az oszlopát. És az ember nem szitkozódott és nem sírt, hanem kiment megint az ő udvarára, és hittel a szívében kezdett új oszlopot építeni az ő istenének. És az oszlopot most sem faragta márványból, sem nem építette kőből, hanem megint sok-sok apró homokszemcséből. És a homokszemcséket köddel kötötte össze. Kinek nem jó itt ellakni, menjen mennyországba lakni. Kinek nem jó itt lent lakni, menjen mennyországba lakni. Építsen az égre házat, ott nem éri semmi bánat. Építsen az ég szélére, ott nem éri semmiféle. Hontalan vagyok, mert vallom, hogy a gondolat szabad. Mert hazám ott van a Kárpátok alatt, és népem magyar. Hontalan vagyok, mert hirdetem, hogy testvér minden ember, s hogy egymásra kell lejjen végre egyszer mindenki, aki jót akar. Hontalan vagyok, mert hiszek jóban, igazban, szépben, minden vallásban és minden népben és Istenben, kié a diadal. Hontalan vagyok, de vallom rendületlenül, hogy ő az út s az élet, és maradok ezúton, míg csak élek töretlen hittel, ember és magyar. Vas Albert. Olyan házat
csináltatok, ablakot rá nem vágatok. Olyan házat csináltatok, ablakot rá nem vágatok. Elmegyek a földbe lakni, hogy ne taszigáljon senki. Nincs szó, nincs jel, nincs rajzolt virág, nem szállhat az égen szárnyat ért madár. Nincs jó, ami jó, nincs már, aki felel, nincs hely, ahová visszatér, ki útra indul el. Hol az arc, hol a kéz, akiért, csak azért. Hol a tér, ahol a fény, hozzád még elér, mert kell, te legyél, ki nap lesz éj után, s az még, aki megtalálja az elrabolt csodát. Aki óv, aki véd, azt áldja meg az ég. És elmeséli valamikor egy lázas éjszakán, ami volt, s ami élt, az minden, ami élt, ha a világ fehér toll, mi feketén száll felé. Magában oldja fel, őrző, ki érzi a hajnalt, tudja, ébredni kell. Ha félsz, gyere búj mellém, az új fény átölel. A hazaszeretet egy nemzetben az, ami a testben az egészség. Attól naggyá nő, anélkül elsorvad. Hazaszeretet nélkül nincs nemzet, csak horda. A nagy nemzeteket azt tette naggyá. A hazaszeretetet nem lehet magyarázni, mint nem lehet az egészséget, ami nélkül meghal a test. Mi belőlünk magyarokból, hát nem veszitek észre,
hogy évtizedek óta próbálják azt kilopni, és vele egyetlen erőnket, a lelkünk önérzetét. Egyforma nemzeti kincsünk a vagyonunk, az eszünk, a becsületünk és az időnk. Ezeket a kincseinket lopjuk mi meg mindennapi apró hazaárulással. Jászai Mari. Amíg élünk, visszatérünk, fény a fényhez, hol gyertya ég. Tiszta szívvel, ha napba nézel, miénk lesz végleg, mi volt miénk. Szó a szóhoz, ha mögel érhet, egy útra téved, ki összefér. Ha megtalálod saját virágod, otthonod lesz, s lesz hazád. A földnek, s az égnek, a titkát majd megérted. Végtelen lesz a messzeség, megtalálod, ki benned él. Amíg élünk, visszatérünk, fény a fényhez, hol gyertya ég. Tiszta szívvel, ha napba nézel, tiéd lesz végleg, mi volt tiéd. Ismered majd, hol van hazád, felismered majd a szív szavát. Amíg élünk, visszatérünk, fény a fényhez, hol gyertya ég. Tiszta szívvel, ha napba nézel, majd társad jelenség. Szó a szóhoz elér majd végre, visszatér majd sok utazó. Helyük lesz végleg földön s az égen, mondható lesz, mi mondható.